Haladj jó! Haladj jó! Ja, aztán jól elhúgott! De én föl nem tudok ott menni. Éppen pont tényleg vissza tudok venni. Jön, neki van hátsófő. Nem én, nem ott kell venni. Olép, vedd vissza! Attila, tudod, hogy menj köz? Hallod? És hogy? Csúsztak a kuprunkot. Jó. Attila, gyere, emelt ki! Motor fent van. Már nem borul le. Ide parkoltam. Várj, helyett én is fölmelkedtem. Jaj, szedd ki! Tarkolj, de följön ezzel a szorom még, ja. Hát, azért már engedem, nem fogom megvárni, hogy... Ahogy te is repülj vele így, nem? Ez mindenki... Lesz törjön. Gyere már, Attila! Hát itt a víz a lábam. Az nem baj. Ennyire vizes nem volt. Pedig ez rugatok. Olyan hangja van. Várj, tedd ki sebességben, hát hallom, hogy dugót basztatja. Üresbe vagy? Ja. Várj. Valamit kéne keresni. Na most! Most! Fogd meg! Majdnem bazd meg! Nem tudtam lépni. Na. Ne, itt most nem tudok itt megfordulni. Jó, jó, arra ki tudsz menni. Merre megyek ki, te hülye? Egyenes, kimész, hogy ott fölmész, nézem, milyen. Biztos, hogy nem megyek ott ki. Akkor add oda, kimegyek.
Én is kimentem a motorra, fölbasztam a dombot. Ki tudsz jönni, csak ott van egy fa. Várjál. Már lerugattad ide a izéba. Elmélyített, utána jó nem lesz. Jöjj, telefonom. Várjál, Adi. Hallod? Várjál. Mit kap az új dugó? Úgy. Innen videó. Meg is van. Most jöttem föl. Ó, hogy nálam meg a bár. Fájtető ráállítottam. Az a baja. Majdnem fájtető rá. Ott megy, ahol én mentem föl. Na, lesz az. Majd most. Nem fog tudni kívánni. Dehogy nem. Nem menjek neked, jöjjön. Valamelyek a sárba én is most lerugatlak, várj. Ne gyere, köcsög! Én itt hagyom a motoromat. Fölburítanak. Meg visszaadom. Indítsad már! Úgysem indul el addigra. A fog esni a vízbe. Ne rugdosd, várja, hadd érjek le. Ne rugdosd, várja, hadd érjek le. Várjál még. Meg kell nézni. Most elindul. Ez kurva jó, megyek még egyet. Ez kurva jó. Nagyon faszom. Az első osztály az.